Úgy fest, most tényleg elmennél tőlem. Táskád a múlttal van tele. Ne szólj semmit. Koncentrálnom kell. A szívem megszakad, úgy érzem. Nincs már mit tenni ellene. 100 tenger, óceánnyi könyv folyt. Csapdos benne már a kéz. Hagytad, hogy torkom könyvbe fújjon, míg szemed szánakozva néz. Ja Jézusom, nekem egy esélyt adj még, ott leszek veled, soha nem fordulok ellened. Sose félj, én leszek az, aki megment. Én és senki más, égek én, hogyha kell. Élni érted, ha élni kell. Válasz kész, ha kérdezel. Én és senki más. Úgy szereted Bon Jovit? Nem is.